Sziasztok, srácok! Üdvözöllek benneteket itt a csatornánkon. Hoztam nektek egy főzős videót. Hát igaz, hogy nem mostanában volt, jó, azért annyira régen nem, de most egy levest fogunk elkészíteni. Ugyebár most ugye az időjárásunk azt engedi, hogy jól esik ilyenkor az ilyen jó kis meleglevesek. Illetve hát van nekünk egy úti célunk most terve, és ez a főzés, ez most ahhoz fog kapcsolódni, mert ugyanis készülünk, mint láthattátok, már mondtam korábbi videóban, nem tudom, aki esetleg nézte, azt tudja. Megyünk Erdélybe, álmom vágya fog teljesülni, és a tesómé is, mert ritukáikkal fogunk menni. Na és hát a levesünk is ehhez fog kapcsolódni, ugyanis most egy erdélyi csorbát fogunk elkészíteni. Mondhatni úgy is, hogy csorbaleves. Na ugye hát a csorba szó, ugye az egy román változat, és amúgy levest jelent, azon belül pedig ugye egy csoportot, a ragulevesek, az ilyen savanykásabb levesek, de ugye ennek az a neve, hogy erdélyi csorba. Na azt tudni kell erről az erdélyi csorbáról, hogy 1001 változata van, nagyon sokféleképpen készítik, ízesítik. Én is kiválasztottam egyet, és azt szerint fogom most elkészíteni, ugyanis én még nem készítettem, tehát nekem ez lesz az első alkalom, amit ugye most meg is fogok nektek mutatni, és majd meglássátok, hogy készül, milyen hozzávalók kellenek hozzá, és majd meg is fogjuk kóstolni a végén, és majd elmondjuk nektek videóba, hogy na, érdemes-e kipróbálni, avagy sem ezt a verziót, de szerintem nagyon finom lesz, mert a hozzávalók is, és az alapanyagok is nagyon jók, úgyhogy szerintem tuti jó leves lesz. Na, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem ebbe a videóba, és mutatom is nektek már is a hozzávalókat. Na, és akkor ugye idén kikészítettem, láthattátok a hozzávalókat, amihez nem más kell, mint mondjuk sárgarépa, ebből mi meg fogunk hámozni kb. 2, és ezeket egyébként le fogjuk reszelni. Van az a verzió, mondtam, sokféle van, amikor kockára vágják, én a reszelt verziót választottam, tehát sárgarépára lesz szükségünk, petrezselyemre, rakunk fokhagymát bele, hát én rakok bele 2 kis krumplit is, zeller gomót is fogunk hozzátenni a leveshez, hagyma, ugye 2 tojás van itt, aztán tárkony. A tárkony, hogyha van friss, az nagyon jó, vagy ha savanyított tárkony, az még jobb. De nekem olyanom nem volt, úgyhogy én ilyen szárítottat fogok választani. Só, bors, fűszerként még babérlevelet fogok idehozni. Ez lesz ugye a levesünknek az alapja, amit majd egy ilyen tejfölös habarással fogunk behabarni, és húsgombócot fogunk bele készíteni. Hát nekem ide van rakva 30 deka darált hús, amit majd egy tojással, fűszerekkel és egy kevés kis rizssel fogunk majd kis apró gombócokat készíteni, illetve van, aki savanyítja, van, aki nem, én savanyítani fogom, egy kevés ételecetet is fogok hozzáadni, de így nagyjából így ezek a hozzávalók fognak nekünk kelleni, úgyhogy szerintem én majdnem mindent ide ki is raktam, egy kis olajat kell még majd ide készíteni, úgyhogy szerintem lássunk is hozzá, és azzal fogjuk kezdeni a folyamatot, hogy a zöldségeket meghámozzuk, és le fogjuk reszelni. Na, ennek csak a felét fogjuk felhasználni, és akartam még nektek mondani azt is, hogy hogyha friss mondjuk a répátok, meg a petrezselyem, akkor teljesen jó alternatíva a reszelés. Hogyha már mondjuk ilyen fásabb a petrezselyem gyökér, akkor én mondjuk nem reszelném le, mert én alapból ilyen kemény, és nem olyan, mint mondjuk ez, mert ez elég puha, amit én vettem. Ez ilyen friss. Úgyhogy ha nektek nem olyan, akkor szerintem ne reszeljétek le. Ez is jó friss, úgyhogy ez is szerintem mehet reszelve. Most meghámozom, és aztán pedig megpucoljuk még a hagymát is, a krumplit, megmossuk a zöldségeket, és reszelünk.
Meghámoztuk a zöldségeket, most nincs más dolgunk, mint megmosni őket, és ha megmostuk, akkor jöhet a reszelés. Na és akkor kezdjük is ezen a nagyobb lyukún fogjuk lereszelni, először is a sárgarépát. Na, ugye le vannak a zöldségek reszelve, és egy kis gereszt fokhagymát is hozzáreszelek. Na, és akkor kezdjük is el. Most már meg vagyunk az összevágással, a reszeléssel, mindennel, úgyhogy egy kevés olajat fogunk beleönteni a serpenyőbe, akartam mondani lábasba, és akkor először is a hagymát fogjuk belerakni. Először is ezt a hagymát egy kicsit meg fogjuk dinsztelni, és majd utána megy hozzá a zöldség. És amikor így már megpirult, akkor jöhet hozzá a zöldség. Ezeket a fokhagymákat nem tesszük bele, mert ez majd megy a husiba. És akkor ezt egy kicsit meg fogjuk most párolni. Hogyha megpárolódott, akkor jövök vissza. Na, és akkor amikor megpárolódott, akkor fel fogjuk önteni vízzel. És a víz, hát egy ilyen majdnem 2 liternyi lehet. Mondjuk attól függ, hogy mennyire szeretnéd sűrűre főzni, mármint hogy gazdagon, hogy így a zöldség az így ne csak úszkáljon benne, hanem úgy jó sűrű legyen benne. De ugye arra is kell számoljunk, hogy ebben még mennek a kis húsgombócok is. Úgyhogy nyugodtan fel lehet önteni. Hát én ilyen majdnem 2 liternyi víz mennyiséget használok. Így, és akkor most sózzuk, borsozzuk. Egyelőre még nem rakunk bele sokat, mert utána lehet még ugye ízesíteni. Én mindig úgy szoktam, inkább kevesebbet, és utána ízesítek, mint hogy elsózzam, vagy elfűszerezzek bármilyen levest, vagy bármilyen ételt. Úgyhogy kevés sót fogunk most először is még hozzáadni. Ez a kis kanállal rakok bele így 2. És egy kis borsot is fogok hozzátenni. Így ennyit. Illetve kapni fog még babérlevelet is.
szeretem, hogyha azért egy levesnek jó gazdag az íze. Aki nem szeretné, az ne tegyen bele, de én raktam bele 2 kis babérlevelet, és rakunk bele egy kis kanál tárkonyt is. Na, ez a nagyon kicsi kis kanál, úgyhogy ebből 2 teszek. Így. És hogyha még úgy érzitek, hogy na, még szeretnétek, hogy intenzívebben érződjön, akkor lehet. Viszont arra figyeltek, hogy a szárított tárkonynak jóval intenzívebb az íze, mint a friss tárkonynak. Na, most ezzel az a dolgunk van, hogy ezt megvárjuk szépen, még felforr, megfő, és addig pedig elkészítsük a kis mini kis húsgombócokat a levesünkbe. Na, és akkor ide is készítettem a húsgombócunk hozzávalóit. Ugye itt van nekünk kb. 30 deka darált hús, ebbe fogunk tenni egy egész tojást, 2 geraszt fokhagymát, sóval, borssal fogjuk ízesíteni, és ugye a rist én azért is rakom bele, mert nem zseblemózsával fogom egy kicsit az állagát javítani, hanem rizssel, meg amúgy is szeretjük a rist. Na, úgyhogy kezdjük is el. Első körben gyorsan beleüssük a tojást, mert ugye a tojás fogja a húsgombócokat összefogni. Jöhet bele a fokhagyma. Egyébként van, aki ebben mondjuk kaport is rak. Én nem teszek bele. Csak így simán. És akkor fűszerezzük egy kis borssal. Jöhet a só. És most mi következik? Összemixeljük. Ebben nem kell rakni piros paprikát, mondjuk lehet van, aki rak, én nem rakok hozzá. És igen, ezért mondtam, hogy én is rakok hozzá, de rakhattok a rizs helyett akár zsemlemózsát bele, vagy hogyha nagyon olyan erdélyesen akarjuk mondani, akkor prézli, a répának meg murok. Na és hogyha ezt jól összemixeltük, akkor olajos kézzel kis apró gombócokat fogok most belőle készíteni. Összetem a kezemet, és akkor én apró kis gombócokat formázunk, mert ez lesz úgymond a levesbetétünk, én kis piciket. El is készültek a gombóckák, mint láttátok, úgyhogy rakjuk hozzá a levesünkhöz. Összesen 34 darab gombóckám lett, nézzétek meg, ugye a tojás, ugye, hogy benne van, így már kapja összefele, amik amúgy ugye megnőnek még a levesbe, tehát én nem ekkora nagyokat készítettem, mondjuk ez se nagy, de így szépen kezdi összekapni ugye a tojás, és ugye majd jön még az ízesítése, mert én még egy kis ételízesítőt is fogok hozzáadni, mert én azzal főzök, van a kelítéli, én szeretem az ételízesítőt, és igen, használom a konyhámba. Na, megvárjuk, hogy megfőjön, aztán pedig jövünk vissza. Na, srácok, a levesünk az el is készült amúgy, megpuhult a rizs, a kis gombócunk teljesen meg van főve, úgyhogy most készítünk neki egy ilyen habarást, ami kb. Hát egy ilyen, én szerintem ilyen 4 evőkanálnyi, ilyen púpos evőkanálnyi tejfölt fogok egy tojás sárgájával összekeverni. De sőt, én még 1 kanál lisztet is fogok hozzáadni. És akkor én még egy kis lapos evőkanál lisztet is fogok hozzáadni. Jó sűrű leves szeretem. Amúgy ugye azt, hát nem tudom, én nem mondtam ugye, de gondolom tudjátok, már amúgy utaltam is rá, hogy ezt a levest, ezt 1000 féleképpen igen készítik. Hogyha szeretnétek, akkor bővebben lehet még a zöldséget variálni benne, akár tehettek bele karalábét, karfiót, kápia, paprikát, borsót,
Nagyon sok zöldséggel lehet még gazdagítani, tényleg csak szerintem a képzeletetek szabhat határt, hogy ki hogyan és mennyi zöldséggel szeretné, mennyire gazdagon. Én most ezt a 3 zöldséget raktam bele, úgyhogy tényleg eldönthetitek, hogy mennyit és milyenféle zöldséget raktuk a levesetekbe. Én ezt, hogyha elkevertem jó simára, akkor a levesünknek a levéből fogok hozzáadni, hogy hőkiegyenlítsük, és akkor az egészet belöntsük a levesünkbe, összeforraljuk, egy kevés kis ecetet fogok majd még hozzáadni, és megnézzük az ízét, hogy jó lesz. Egyébként én egy kis ételízesítőt már amúgy szórtam bele egy keveset. Ezt elkívánjuk benne simára. Nem is tudom, miért ezt a tányért választottam amúgy, mikor van 1000 meg egy tányérom. Pont ezt a formát, amivel a legtöbbet kell kilódni. Fogalmam nincs, miért nem egy kereket választottam. Hát figyelj, én ilyen vagyok, ez tipikus Anna Mari stíl. Figyelj, amikor van az egyenes út, nem ott megyek, hanem inkább így megyek. Na, de nem ez a lényeg, hanem az, hogy ezt most öntsük is a leveskénkre. Összeforraljuk. Ha hiszitek, ha nem, gyerekek, ez brutál finom lett ez a leves. Oh my goodness! Nagyon finom, és el van találva a sóíz is, a tálkony is ilyen kellemesen szépen összefonják egymást. Borzasztó finom, úgyhogy már ajánlom nektek, hogy próbáljátok ki, ha még esetleg nem próbáljátok. 10%-os ecetből egy nagyon kis gyenge evőkanálnyit fogok még hozzátenni, de használhattok citromlét is, és sőt, még azt is láttam, hogy valaki savanyú uborkalével fogja savanyítani ezt a levest. Úgyhogy én rakok hozzá most egy evőkanálnyi kis ételecetet, ezzel összeforgassuk, már magától belesik a fakanalunk, és tálalással fogunk jönni vissza. Na, hát brutális, megmondom az őszintét, én ezt beiktatom a konyhámba levesek közé, mert szörnyen finom leves, és nézzétek meg, itt vannak benne kis gombóckák is, és pont kellően, az állaga kellően sűrű, úgyhogy én szedek kis kilevest. Na, és akkor el is készült a levesünk, így néz ki, még szórtam rá egy kis petrezselyem levelet, rakhattok rá akár kaport is, vagy lestyánt, amivel ti szeretnétek. Én ezt a verziót próbáltam ki, és ezt mutattam meg nektek, de ha így csináltok, nem fogtok csalódni, mert nagyon-nagyon-nagyon finom ez a leves. Úgyhogy szóljunk is a Krisztiának, hogy kóstolja meg ezt a levest, és dönts el, hogy neki ízlik-e vagy nem. Na nézzük meg ezt a levest, sziasztok! Hát gyerekek, ez nagyon-nagyon néz ki. Na nézzük. Gyerekek, ez nagyon finom. Azt a mindenit. De finom. Még ilyet nem ettem életemben. Ez nagyon finom. Most már mindig fogsz ilyet csinálni. Rendben van? Oké. Örülök, hogy ízlik. Na, látossátok, hogy Krisztiánnak is mennyire ízlik. Nekem is nagyon ízlik, úgyhogy én most el is fogok tőletek köszönni, mert megyek, én is eszek egy jó adag levest. Ez nálam így készült, mondom, nagyon sokféle verziója van, úgyhogy nem kell érte megkövezni, hogyha nem azt csinálom, ahogy mondjuk te készíted, mert nagyon sokféleképpen el lehet készíteni, ahányház annyi szokás. Nálam most így készült, és én nagyon meg vagyok elégedve vele. Legközelebb lehet, hogy rakok még bele másféle zöldséget, és úgyis kipróbálom, de
Nálam ez a konyhámba most már rendszerint lesz készítve ez a leves, úgyhogy ha tetszett a videó, vagy hogyha pedig nem készítettél ilyen levest, akkor én ajánlom neked, próbáld ki, pláne most ebben az őszi időszakban teljesen jól jönnek az ilyen meleg levesek. Én köszönöm, hogy velem voltatok ebbe a videóba, tartsatok velem legközelebb is, millió puszi mindenkinek, és jó étvágyat kívánok hozzá, aki elkészíti. Sziasztok!